Maga az integráció is abszolút szimpatikus. A Számlász.hu-n kapott számláknak az adatait már nem kell felvinni, ez óriási könnyítség. Bárcsak mindenkinek az lenne, és akkor semmilyen számlát nem kéne rögzíteni. Brunner Zsolt vagyok, a Levendula fagylaltozó egyik tulajdonosa. 2012-ben alapítottuk a Levendula fagylaltozót gyerekkori barátommal, Szalai Péterrel. Péternek jött az ötlete, hogy Olaszországban olyan fagylaltot kóstolt, ami Magyarországon még nem annyira volt jelen, és nyitottunk egy üzletet, ami rögtön nagyon jól durrant el, és így évről évre nyitottuk következőt és következőt. Alapvetően az én részem a marketing és ilyen stratégiai döntések. A cégben a feleségem foglalkozik adminisztrációval és az utalásokkal. Nem is tudom pontosan mióta használjuk már a Számlász.hu-t, és mivel a Számlász.hu-ról jött az első ilyen e-mail, hogy elindult a Bings, ezért igazából rögtön kipróbáltuk. A váltópont az ott volt, amikor a tranzakciós illeték nem lett áthárítva, és ez egy klassz dolog volt. Induláskor a különböző cégeinknél végignéztük a csomagokat. Az egy nagy lökhet volt egyébként, hogy az összesben Számlász.hu integrációnk van, ahol egyébként a profi csomagban vagyunk, és akkor ezt ingyen megkaptuk. Ami még abszolút szimpatikus, és szerintem rengeteg időt spórol meg, hogy minden Számlász.hu-val kiállított számla automatikusan rögzítésre kerül, tehát semmi, igazából csak jóvá kell hagyni az utalást. Ez egy fantasztikus dolog, szuper lenne, hogyha az összes számla ilyen lenne. Alapvetően az applikációt használjuk, nagyon jó a felülete, abszolút felhasználóbarát. Én azt gondolom, hogy mindenképpen érdemes kipróbálni. Mi is kipróbáltuk, és meggyőződtünk róla, hogy ez abszolút gördülékenyen működik, és nincsenek olyan költségek, amik az emberek így beképzelnek maguknak. Bings, a vállalkozásod neobankja.